Szia! Hallod? Nem szeretnél semmit? Nem hallom. Nem szeretnél semmit? Mit? Egy cumi végig. Még hangos. Egy szakszit. Mit? Egy szakszit. Nem beszélek jól. Cumi. Nem beszélek jól magyarul. Akkor van telefonodon valami, bele tudom mondani? Igen. Egy perc. Jó. Mondhatom? Igen. Nem szeretnél egy cumit? De nem értem, mi az szumit. Szopás. Mit? Szopás. Uh, Szopás. Kérsz valami inni vagy enni? Mit? Neki. Én dolgozom, itt dolgozom. Oké, bocsánat, Nem akarsz, bocsánat. Nem akarsz? De nem értem, bocsánat. Megmutassam neked. Kérsz valami enni vagy inni? Egy izét mondtam neked, egy cumit nem akarsz? Nem értem, bocsánat. Jó, szép napot, jó? Bocsánat.